Miért nevezzük Nagy Imre 1953-as reformkormányprogramját az új szakasznak? Új szakasznak nagyapám nevezte el ezt az egész projektet, vagy júniusi útnak. Tulajdonképpen ez ugyanúgy a szocializmus építése volt, de erre az időszakra már a Rákosi klikk olyan mély társadalmi, gazdasági, politikai válságba sodorta az országot, hogy nem volt tartható tovább ez az irányvonal, és hát előzőleg Moszkvában a nyilvánosság számára nem megismerhető találkozón alaposan le is tolták Rákosiékat, hová fajult az ő politikája. Az, hogy mennyire nem ismerte senki a valós helyzetet, itt a kiállításon ugye megjelenik az a jellegzetes kép, ahol nagyapám tartja ezt a miniszterelnöki expozét a parlamentbe, és csupa csodálkozó tekintet veszi körül, kivéve ugye a Gerő Rákosi hegedűsnek a nagyon morozus pillantását. Annyira új volt a program hangja, mind stílusában, mind tartalmában, hogy ez meglepte a képviselőket stílusában. Például ilyen szavak szerepeltek benne, hogy kis magyarok, ami elképzelhetetlen volt idáig. Tartalmában pedig egy rendkívül erős reformot képviselt. Például megszüntették az internáló táborokat, a munkatáborokat becsukták, például a hírhedt Recski tábort. 750 000 embernek hirdettek közkegyelmet. Fölülvizsgálásra kerültek a koncepciós politikai perek. Többek között a Rajk-per felülvizsgálata is ekkor indult el. Az AVH-t belügyminiszteri felügyelet alá helyezték, de ami a lakosságot még inkább érdekelte, hogy megszüntették a kuláklistát. Ki lehetett lépni a termelőszövetkezetekből, nagyobb volumenbe. A Rákosiék által túlfeszített iparfejlesztését, a nehézipar fejlesztését visszább fogták. Ők már ugye elméletben a harmadik világháborúra készültek, és a lakosság számára több előnyt nyújtó szolgáltató, kereskedelmi, ipari lehetőségeket, illetve a könnyű ipart fejlesztették, fölemelték a béreket, lejjebb szállították az árakat. Az ország szeme ma ide szegeződik a parlament üléstermére, melynek tanácskozásai és határozatai elé egész népünk nagy várakozással tekint. Meg vagyok győződve róla, hogy dolgozó népünk, munkásosztályunk, parasztságunk, értelmiségünk a haza iránti kötelességérzettől mélyen áthadva valóra váltja üdvös célkitűzéseinket. Olyan megdöbbentő változások voltak, hogy ma már kicsit talán mosolygunk azon, hogy mikor a beszéde nagyapámnak véget ért, kitört a taps egyrészt, másrészt a régi képviselői emlékiratokból jól látszik, hogy a büfébe ilyen mondatokat fogalmaztak, hogy nézd csak, Nagy Imre micsoda fenegyerek, vagy például hát itt egy csoda születik, és valóban mondjuk a csengőfrász és a fekete lefüggönyzött autók világában ez egy hihetetlen nagy változás volt. Valóban az egész ország felpezsdült. Egyébként a magyar médiatörténelemnek ez az első pillanata, ez a parlamenti beszéd, amit aztán a rádió is sugárzott, és az egész országban hallgatták. Egy nagyon pozitív időszak indult el. Ez a hihetetlen változás hogyan befolyásolta ti életeteket, mindennapjaitokat? A család életét ez a sok-sok pozitív változás annyiban befolyásolta, hogy nagyapám éjjel-nappal dolgozott, édesapám pedig, aki mindig segített neki, és különböző pozíciókban volt, szintén soha nem volt itthon.
Tehát a mi számunkra, hogy úgy mondjam, unokák és család számára egy kicsit negatív időszak következett, mint mindig, amikor nagyapám valami funkciót töltött be. Keveset volt itthon, pedig szerettünk együtt játszani, mesélt a fenti dolgozószobájába, mi fölmehettünk, és ott beszélgethettünk vele. Most mindez elmaradt, és bizony mi azokat az időszakokat szerettük, amikor őt mindenhonnan kitették, vagy mellék figura volt a politikai palettán, de hát számunkra, míg az ország számára sok pozitívumot jelentett ez az új szakasz, addig a család számára elhanyagoltságot, egyedüllétet, egy kis negatívumot hozott. Amennyiben többet szeretne megtudni Nagy Imréről, 1956-ról, vagy általában a korszakról, látogasson el a Nagy Imre Emlékházba.